Nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, önök VNTV-t, Ivan Natura televíziót láthatnak. Más hang szeretett társalgás adássorozatomban nagyon különleges vendégeink vannak. Először is Schneider Gábort köszöntöm a stúdióba, a Bioenergetik könyvkiadó tulajdonosát, aki egy nagyon nagy meglepetést hozott nekünk és adott nekünk, és megszervezte, hogy eljöhessen ide a stúdióba dr. Bradley Nelson. Szeretettel köszöntöm mindkettőtöket, és meg fogjuk mondani, hogy Bradley mit csinál, milyen témában került ide, és hát először Gábor, téged kérdezlek, hogy jutott ez az eszedbe, hogy sikerült megszervezned őt, hogy ide eljöhessen Magyarországra? Én is nagyon sok szeretettel köszöntöm a nézőket, és most nemrégében voltam nálatok, az is nagyon jó volt, és most, hogy elhozhattam a Bradleyt, az annak köszönhető, hogy egyszer csak kaptunk egy levelet, hogy ő szívesen eljönne Magyarországra. De ez most egy európai körutazás, most éppen Lengyelországba érkezett, és nagyon örültünk, mert hogy mi adtuk ki az ő első könyvét is, nem sokára néhány hónapban belül kijön az ő következő könyve, és ami még nagyon illett ehhez így az egész rendszerbe, hogy nem olyan régen a Unity Hungary az Bradleynek egy workshopját meg elhozta Magyarországra. Ez egy nagyon szerencsés helyzet, és mivel a tolmács nem tudott eljönni, akit szerettünk volna elhívni, úgyhogy előre is elnézést kérek a nézőktől. Én a legjobbat fogom tudni nyújtani, amit tudok, az én angolságom remélem, hogy elegendő lesz ehhez. Abszolút, köszönjük szépen. Úgyhogy én ilyen kettős szerepben vagyok itt, a kiadót is képviselem, másrészt pedig neked fogok segíteni abban, hogy a kérdéseidet angolra fogom fordítani. Jó, és akkor kérlek egy picit mondjál arról, hogy mit beszéltünk itt Bradleynek angolul. Kérlek, mondd, hogy mi az, amit szeretnél. Amit te mondtál abból. Yeah. The question was, how did it happen that you are here? What could I do for it? And és nagyon nagy szeretettel köszöntjük itt Magyarországon. I am thrilled to be here in Hungary. Nagyon boldog, hogy itt van Magyarországon. This is my first time első alkalommal in this beautiful country, and I'm really excited to be here. Ebben az országban vagyok, and we just came from the airport directly here. Yes. You just arrived, és ebben a pillanatban megérkezett a Budapestre, beültünk az autómba, és már is azt mondja a VNTV-be, hogy itt a magyar nézőkhez eljutassa az ő üzenetét. Köszönjük szépen. Thank you. Az első kérdésem mindjárt az lenne, hogy ha már először van itt Magyarországon, mi az, amit a magyar emberekről, a magyar mentalitásról hallott idáig? Milyen fogadtatást várt itt az emberek részéről? What do you know about the Hungarian mentality? What's your expectation with Hungary? Well, I'm very open. Nagyon nyitott vagyok. I've never been here before. Soha nem voltam még itt. But I know that the emotion code can help. It can help the people in this country. De abban egész biztos vagyok, hogy ez az emotion code módszer, ez segíthet az itt élő embereknek. It's a very simple method. Nagyon egyszerű eljárás. Finding and removing emotional baggage. Abban segít, hogy a emóciós, érzelmi csomagunkat tudjuk feldolgozni. And everyone has emotional baggage. És mindenkinek van egy ilyen hátizsákja. But what we now are beginning to understand is that our emotional baggage is the underlying cause of many diseases. És ezt most már egyre inkább látjuk, hogy ebben a csomagban lévő érzelmek mennyi sok problémát okozhatnak. It's a cause of depression. Ez okozhat depressziót. And anxiety. Izgatottságot. And phobias. Különböző fóbiákat. And panic attacks. Pánik jelenséget. And PTSD. A PTSD, amit én sajnos nem tudok, hogy mit jelent. I don't know what does it mean, PTSD. Post-traumatic stress disorder. Traumás stressz szindróma. Igen, a traumás stressz szindrómát is okozhatja. And also self-sabotage of all kinds. És hogy hogyan tudjuk szabotálni a saját működésünket, a saját életünket. And the beautiful thing about the emotion code is that it's so simple. Az a gyönyörű ebben a módszerben, hogy annyira egyszerű. Anyone can learn it. Bárki megtanulhatja. It's simple enough that even children can use it. Annyira egyszerű, hogy még akár gyerekek is használhatják. And so my mission is to
bring this to every country in the world. És én úgy érzem, hogy nekem az feladatom, misszióm, hogy ezt mindenhova elvigyem a világon. And that's why I'm here. Ez ok annak, hogy itt vagyok. Ugye túl vagyunk egy világjárványon, háború, olyan jelenségek vannak most a világban, amik traumatizálnak minket erősen. We are over COVID, and around you there are many things what makes us very traumatic. És ez, ha jól értelmezem az Emotion Code-nak a módszerét, And if I understand well the methods of Emotion Code, felerősíti bennünk ezeket a traumatikus érzelmi csomagokat. aha, mi az, ami felerősíti? Ami körülöttünk van? Igen, a traumatizáló események. What is around us, it strengthens in ourselves this traumatic situations because of our emotion package, ami bennünk lévő emóciós olyan, csomag mintha ezek újra aktiválódnának. It looks for her that it's already always activating. És a mostani időszakban minden ember sokkal feszültebb. And in this period, everybody is more stressed. Yes. Sokkal erősebb a félelem. Much stronger the fear in people. That's true. És az a kérdésem, hogy energetikai szinten hogyan tud hatni ez az Emotion Code? And my question is, on energetic level, how does it work, this method? Well, think of your body. Gondolj a testedre. If you look at your hand, Ránézel a for kezedre, example, your például, hand seems solid. olyan stabilnak, olyan fixnek látszik a kezed, If you got a big microscope de ha fogsz egy nagy mikroszkópot, and you looked at your hand és ránézel a kezedre, and you zoomed in over 1,000,000 times, és ezt még felnyitod milliószorosan, eventually you'd be looking at a single atom. a végén már csak kis atomokat fogsz látni. And you'd notice, you'd see that the next atom is a long distance away, right? És azt fogod érzékelni, hogy egyik atom a másiktól nagyon nagy távolságra van. And if you look inside of that atom, you see És hogyha még ebbe az atomba is belenézel, there's nothing in there. hogy azt fogod látni, hogy ott nincs is semmi. Just some very small energies that are Nagyon kis apró energiák, flying around. amik ott röpdösnek. So that's really what we are. Ezek vagyunk mi valójában. Well, when we experience an intense emotion, Megtapasztalunk egy erős érzelmi hatást. what we're feeling is a certain vibration. Just again, please. Vibration or frequency. A frekvenciáját, Frequency. And so, ennek a rezgésnek. so anger is a different frequency than sadness, and they're all harag. different. A haragnak és a szomorúságnak például különböző frekvenciája van. But sometimes when that emotional energy is very large and powerful, És amikor az energia, ez az érzelmi energia, ez nagyon erős, sometimes the energy of that emotion becomes trapped in the body. vagy amikor ez az energia, ez valahogy beleszorul a testbe, And we refer to these as trapped emotions. we are? These are what we call these trapped emotions. Ezeket a bezárt energiákat, And these cause two effects on the body. és ezeknek kettős hatása van a testünkre. A trapped emotion is normally it's a ball of energy, emotional energy, usually about this size. Körülbelül ilyen méretű energia labdáknak képzelhetjük el ezeket az érzelmeket, And they create a distorting force in the body's energy field. és ezek egy ilyen speciális energia mozgást indítanak el a testben. So when you distort the energy field of the body, you're interfering with the blood flow and lymph. And És ezeknek olyan hatása lesz, hogy meg fog változni a vérnyomásunk, az immunrendszernek a hatása is meg fog változni, a vérnyomásnak a vér mozgása meg fog változni. also the chemical reactions that are A in that különböző area are kémiai interfered with. reakciók
ezzel az energiával interferenciába, kapcsolatba lépnek. And the flow of the energy in the acupuncture meridians is interfered with as well. És értek akartam mondani, a meridiánokban folyó energia is kapcsolatba kerül ezzel az energia labdával. Sia, I think. Anyway, this is why trapped emotions cause physical pain. És ez az oka annak, hogy ezek az energia labdák, ezek fizikai fájdalmat tudnak okozni a testben. And what we have found is that 90% of all the physical pain that people have is caused by emotional baggage. És azt tapasztaltuk, hogy az embereknél a fájdalmak 90%-a az összefügg ezzel az energiával, ezzel az érzelmi energia csomaggal, amit viszünk magunkkal. And because they distort the energy body, they are an underlying cause of all of these diseases. Every disease that we have seen in 30 years has had emotional baggage as an underlying cause. És azt tapasztaljuk, hogy ezek a fizikai szimptomáknak a 90%-a az összefügg ezzel az energiacsomaggal, ezzel az érzelmi energiacsomaggal, amit mi hozunk magunkkal. But trapped emotions also affect us mentally. De ezek a fogságba esett, van erre egy szó, a könyv most hirtelen mit eszembe sajnos, ezek a fogságba esett energiacsomagok, ezek Mentally. Ez az értelmi állapotunkat is nagymértékben tudják befolyásolni. And so if you're dealing with a disease process of some kind, if you have a disease, hogy ha valamilyen a disease az betegség, igen. Or if you are suffering from physical pain, és ha valamilyen fizikai fájdalomtól szenvedsz, or if you're dealing with some kind of mental emotional issue, de hogyha valami szellemi problémával küzdesz, you have emotional baggage. Akkor biztos, hogy van egy ilyen érzelmi, én hátizsáknak fordítanám ezt leginkább, mert azt szoktuk meg ebben a témakörben. So the emotion code is just a simple way to find and remove that baggage. És az emotion code, ez egy nagyon egyszerű módszer, amivel ezt az érzelmi hátizsákot el tudod engedni, meg tudod szüntetni ennek a hatását. And it's incredibly fast and incredibly easy and simple. És nagyon egyszerű, nagyon gyors, nagyon-nagyon hatékony. Köszönöm szépen. Beszéljünk akkor egy kicsit arról, hogy hogyan lehet feltérképezni azt, hogy mondjuk egy hátfájásnak mondjuk mi az oka. How can you find out what could be the reason of a back pain? How do you find it out? Hipnózissal, vagy visszamegyünk történetekbe, or we are going back into gyerekkori esetleg, to the childhood, what happened, or it comes from other lives, or how do you find out what is the cause of the back pain? We ask the subconscious mind. Mindig megkérdezzük a tudattalant. And the subconscious mind remembers everything you've ever done. És a mi tudattalanunk az mindenre emlékszik, bármit, amit mi csináltunk. It knows your whole history. Tudja te egész eddigi történetedet. Before this life. Egész, akár az előző, sőt nem is akár, az előző életektől kezdődően. From your origin. Yep. And it remembers the time in the womb. Emlékszik arra, hogy milyen volt, amikor az anyamékben voltál. It remembers every face you've ever seen in a crowd. Sorry, it's this let's see. It remembers everything you've ever done. Mindenre emlékszik, amit te valaha is csináltál. So we use muscle testing or kinesiology. Izomtesztet használunk, amit a kineziológiából is már ismerünk. To ask questions of the subconscious mind. Hogy feltegyük a kérdéseinket, és megkapjuk a válaszokat a tudattalamból. And the subconscious mind is very willing to give answers. És a tudattalanunk az nagyon készségesen segít nekünk. And so
the emotion code itself is a very simple process of asking questions and getting answers. És ez a módszer, az Emotion Code, ez egy nagyon egyszerű módszer arra, hogy kérdéseket tegyünk föl, és válaszokat kapjunk rá. Most people who learn the process, who learn the emotion code, can find and release a trapped emotion in less than 1 minute. Ha valaki ezt megtanulja, ezt a módszert, akkor a kérdésekre akár 1 percen belül is választ kaphatsz. A módszer segítséget ad abba, hogy mit kell kérdezni? The method helps you to find out what is the good question. Yes, you can simply ask the subconscious mind. Egyszerűen meg tudod kérdezni a tudatalattit. The subconscious mind is like Google. A tudatalatti az olyan, mint a Google. And in the emotion code, we teach you how to ask questions so that the subconscious can give you answers in a very simple way. És az Emotion Code-dal megtanítjuk azt a módszert, amivel a tudattalant közvetlenül meg tudod szólítani, és amire a tudattalan könnyen válaszol. As I know, the language of the subconscious mind is the symbols. Úgy tudom, hogy ezt én teszem fel ezt a kérdést, hogy jól tudom-e, hogy a tudattalannak a nyelve az a szimbólumoknak a nyelve. Well, the subconscious mind is also a binary computer. A tudattalan az ő azt mondja, hogy egy bináris számítógéprendszer. So when we ask questions that can be answered with a yes or a no. Amikor felteszünk kérdéseket, a tudattalan igennel vagy nemmel válaszol. And that is the language of the subconscious also. És ez a tudattalannak a nyelve. So, for example, in the Emotion Code book, we have a chart of emotions. Itt ennek a könyvben láthattok egy táblázatot. And there are 60 emotions in this chart. 60 or 16? 60. 60 darab érzelmet különböztetünk meg. And the chart is divided into 2 columns and 6 rows. 2 oszlopra and 6 of these. És 6 sorra osztható. And so what we do is we simply ask, say for example you have a headache. Kérlek, mondd azt, hogy fáj a fejem. Fáj a fejem. So we could ask, is there a trapped emotion we can release that's contributing to your headache? És akkor erre mi azt mondhatjuk, hogy mi most keresünk egy megoldást erre a fejfájásra. And then if we get a yes answer, hogy kereshetünk-e erre egy választ, és hogyha az a válasz, hogy igen, which would be a strong muscle test on amit you. egy izomteszttel meg tudunk állapítani, ami egy erős, gondolom, hogy ez egy erős kitartást jelent ebben az esetben. Igen. A kineziológiából nagyon sokan ismerik, hogy így fölteszi a kliens a kezét, és ahogy próbálja a terepet lenyomni, az erős válasz az igent jelenti, ha ernyed az izom, az pedig a nem választ jelenti. Then we would ask if the trapped emotion is in column A on the chart. És akkor megkérdezzük, hogy az A oszlopban található ennek a fejfájásnak az oka. If that's a no, we know, or it's a weak muscle test, we know it's in column B. És hogyha erre egy igent vagy nem választ kapunk, akkor tudjuk, hogy ide tartozik ez a probléma, vagy a B oszlopba tartozik. And by asking in this way, we're very quickly able to find the emotion. És ezzel a módszerrel nagyon-nagyon gyorsan megtalálhatjuk azt az érzelmet, ami ezt okozza. Now, trapped emotions can occur at any time in your life. Trapped emotions, emotional baggage can happen at any time in your life. És ez bármikor történhet az életünkben, ami összefüggésben van ezzel az érzelmi csomagunkkal. It can happen when you're a baby. Ez akár történt, amikor megszülettél és még bébi vagy. Or baba vagy. when you're in the womb. Vagy amikor az anyamékben vagy. And sometimes we inherit emotional energy from mom or dad at the moment of conception. És sok esetben a fogantatás pillanatában az édesapánktól, az édesanyánktól örökölhetünk, átkerülnek hozzánk olyan érzelmi csomagok, amit aztán mi viszünk az életünkben, és ezzel a módszerrel akár meg is oldhatjuk. And sometimes trapped emotions like that may go back for
many generations. És ezek az érzelmi csomagok, ezek több generációra visszamenőleg is megfigyelhetőek. But your lehetnek. subconscious mind understands all of that. De a mi tudattalanunk ezt mind érzékeli és tudja. Mi történik akkor, hogyha megtaláljuk ezt az érzelmet? Elég What lebuktatni? happened then when we find this kind of Tehát emotion? mint a Is bujócskában. it enough that we found megvagy, it and it's already solved? vagy Because when children are playing a game that, oh, I found you, and then it's over the It's game. No, we need to release the emotion. Ezeket valahogy el kell engednünk, ezeket az érzelmeket. But first, we ask a question of the subconscious mind. De először föltesszük a kérdést a tudattalannak, And the question is, do we need to know more about this emotion? de először mindig feltesszük a kérdést annak, hogy kell nekünk többet tudnunk konkrétan erről az érzelemről? Sometimes the subconscious mind will want to have more information brought to conscious awareness before it will allow that energy to be released. Van, amikor a tudattalan a tudatos részből szeretne több információt kapni, mielőtt elengedi ezt az érzelmi csomagot. And so, for example, the subconscious mind might want you to know that a trapped emotion of grief happened at age 10. De van, amikor a tudatos elme, a tudattalan elme tudni akar többet arról, hogy hogyan történt az a szomorúság, az a gyász, az az esemény, ami ezt az érzelmi csomagot létrehozta. One of the most powerful healing experiences that I personally have had Az a legerősebb ilyen gyógyulási élmény, amit én megtapasztaltam, was when my daughter found and released an inherited trapped emotion that I had received that was 22 generations old. amikor az én lányom el tudott engedni egy olyan generációkon keresztül tartó érzelmi csomagot, amit megfigyeltünk, hogy 22 generáción keresztül ő tőlem kapott már, mondja ő, és a lányom volt az, aki ezt, and your daughter was able to release this. Yes, when she was conceived, the egg and the sperm got together. I passed that emotional energy to her. És amikor ő fogant, akkor én tőlem kapta meg ezt az energiát, ezt a csomagot. And when that was released, it changed my life in a powerful way. És nagyon furcsán fog hangzani, de amikor ő megoldotta ezt a problémát, az az én életemre is nagyon pozitív hatása volt, és nagyon erőteljes hatása volt az én életemre. The emotion was hopelessness. Ez az érzelem, ez a reménytelenség volt. And when it was released from my daughter, she started painting. És amikor ez a lányom esetében, a lányomnak sikerült elengedni ezt az érzelmi csomagot, akkor elkezdett festeni. And she had never painted anything. És azt megelőzően soha egy ecsetet nem vette kezébe. But she now is one of the most amazing artists that I've ever met. És hihetetlen hangzik talán, de egy csodálatos képességű festőművész lett belőle. But the most important part of the emotion code has to do with the heart. I understand the word just... The heart. Well, the human heart. Az emberi szív. It's... well, let me explain it this way. Elmagyarázom egy kicsit másképpen. Do you remember back in the 1960s when doctors first started doing heart transplants? Emlékeztek arra, amikor 1960-as években az orvosok elkezdték szívimplantációt csinálni. Szívátültetést. After having a heart transplant, many people have said that their taste for food or sports or nagyon sok kliens, akivel ez megtörtént, azt mondta, hogy a hozzáállása az ételek ízéhez, a sportokhoz, or music, vagy a zenéhez totally changes. Teljesen megváltozott. Sometimes their handwriting changes. Ilyen, még a kézírásuk is sok esetben megváltozott.
And sometimes they have memories of being in places that they have never ever visited. És olyan emlékeik jöttek vissza nagyon élénken és erőteljesen, ahol helyeken ők soha nem jártak, amikre ők nem emlékezhettek volna. And those are the loves and the handwriting and the memories of the heart donor, the heart where the heart came from. És azt tapasztalták, vagy az derült ki, hogy azoknak az embereknek az ízlését, a tapasztalatét nem örökölték, hanem hozták magukkal, akiktől a szívüket kapták, aki a donor volt, aki adományozta ezt a szívet neki. Ancient peoples believed the heart was the seat of the soul and the source of love and creativity and romance. A régi időkben az emberek azt gondolták, hogy a szív a központja a léleknek. And in the West, we've only believed that the heart was just a muscle. És ebben a mi kultúránkban, a nyugati kultúrában azt gondoljuk, hogy a szív az csak egy izom. But we now are beginning to understand that the ancient peoples were correct. De most már azt tapasztaljuk, hogy ez egy ősi bölcsesség volt, ami teljesen megállja a helyét. And so when you feel like your heart is going to break, amikor úgy érzed, hogy megszakad a szíved, ahogy a magyar ezt nagyon szépen ki is fejezi. So tell me, Agnes, have you experienced that feeling? Ági mondta, hogy volt már ilyen, úgy érezted, hogy megszakad a szíved? Volt. Yeah. Most of us have. Legtöbbünknek van ilyen élménye. At that time, the heart is really under assault. Under it's being attacked. Yeah. Hogy ilyen esetekben a szívünk meg van támadva, csúnya magyarsággal. And so the subconscious mind will often build a wall around the heart. És emiatt a mi tudattalanunk egy falat épít a szív köré, ami megvédi azt. And the wall is made from emotional baggage. És ez a fal, ez érzelmi csomagokból áll össze. And when that emotional baggage is removed, suddenly the heart becomes open again. És amikor ezeket az érzelmi csomagokat szépen elmulasztjuk ezzel a módszerrel, and people often fall in love. És a szívünk az kinyílik, és akár újra szerelembe eshetünk. People have creative ideas that start to flow spontaneously for them. Spontán módon előfordulja, az emberek kreativitása az hihetetlen mértékben megnövekszik. And people are finally able to feel emotions like love and az joy. Emberek elkezdik a szeretetet és a gyönyört, az élvezetet érezni. And many times people are finally able to feel the love of God for them. És gyakran előfordul ezek az emberek, akiknek sikerült ezeket a falakat lebontani, hogy az isteni szeretetet is megérzik. I believe it's the most powerful healing that can happen to a person. It's incredibly important for everyone to have that wall taken down. Most people have a wall. Igen, ugye a legtöbb emberben vannak ilyen falak, amivel megvédi az ő szívét attól, hogy aztán megszakadjon, és ez egyik legfontosabb folyamat, hogy ezeket a falakat le tudjuk bontani, és újból tudjunk szeretni, és érezzük az isteni szeretetet. We find that about 93% of people have a wall around their Azt tapasztaltuk az elmúlt évek során a munkánkban, hogy az emberek 93%-ánál vannak ilyen falak. And I think that if we can get to about 92% of people, the world will start to really transform. If we change to help 92%, I think if we can just change just a little more around the world, it's going to reach a tipping point. Igen, és azt gondoljuk, hogy csak egy kicsit is tudunk ezen a 93%-on változtatni, akkor átbillenhet az emberekben ez a folyamat, és sokkal szebb lesz a világ. Hogyan tudja az Immersion Code technológia segíteni az elengedést? Mert ugye sokan gyakoroljuk ezt. How can this kind of method help to release this process, to release the pain? Oh. Because tehát egyedül sokan próbálják ezt. Many people tries to do it alone. De nem sikerül. But somehow they can't.
inkább rontani. Úgy érted, hogy ezzel a módszerrel? Nem, hanem úgy általában, hogy ez a módszer, hogy many people are working on themselves, but they don't get they want to reach. Right. Hogy so how can they csinálni? Hogyan tudnak how can they do it with these methods? This is a method that people can do by themselves. Ezzel a módszerrel az emberek ezt maguk is meg tudják csinálni. And people all over the world are having great success using the emotion code on themselves. A világon sokfelé hihetetlen szép és jó eredményeket érnek el az emberek ezzel a módszerrel. In the book, we teach people a number of different ways to get answers on their own body. Nagyon sok módszert, különböző eljárás tanítunk ebben a könyvben, hogy hogyan tudnak az emberek ezen a problémán dolgozni. So there are a number of methods of self-muscle testing people can do. Van az öntesztelésnek egy módja, itt mutatja a kezével, hogy ezt magunk is meg tudjuk csinálni. As well as using things like a pendulum. Vagy ez lehet egy ingával is. Those all work. Mind a kettő működik. And when it's time to release the trapped emotion, when the trapped emotion is ready to be released. És abban a pillanatban, amikor ez az érzelem, ez kész van arra, hogy elengedődjék, és azt gondolom, hogy I suppose it's a very important point, that if it's ready to be released. When it's ready. Amikor ez kész van arra, hogy ez elmenjen tőlünk, elengedhessük. And most of the time that's you can identify and release a trapped emotion within about a minute. És akár ez egy percen belül is megtörténhet. If you're working on yourself, you can take your hand or a magnet and just pass it over your head like this. És ilyenkor fogsz egy mágnest, és ahogy mutatta a kezével, ezt a mágnes így a fejtetődön végighúzod. We do this 3 times. És ezt 3-szor tesszük meg. If it's an inherited trapped emotion, hogyha ez egy örökölt csomag, érzelmi that you csomag, received from an ancestor, you do 10 of these. De hogyha ez egy öröklött, és nem saját magad tapasztalata, akkor ezt jó, hogyha 10-szer teszed meg ezzel a mágnessel ezt a mozdulatot. If you're working with someone else, you can go down the middle of their back with your hand or a magnet. Hogyha valakinek te segítesz, és te egy segítőként, és nem egyedül dolgozol a problémádon, hanem egy segítőtől, akkor ezt a mozdulatot a háton való végigsimítással, kézzel vagy mágnessel is megteheted. Az a tapasztalatunk, hogy az emberek már megtanultak együtt élni a problémáikkal. Our experience is that people already have learned how to live together with their problems. Right. Megtanultuk elfogadni a szenvedést. We accept suffering. Együtt élünk ezekkel, We live together with these things. Amikor nem fáj valami, akkor szinte tünetmentesek vagyunk. And when we have no pain, then we don't have any problem. Mert nem veszünk róla tudomást. Because we don't realize that we have the problem. Because already live together so long with the pain, with the problems, with these things that we even don't realize that we have these problems. Right. Van-e arra tapasztalat, hogy ezzel a módszerrel még jobban érezzük magunkat? Do you have experience that with this method you can even feel better? Hogy rájöjjünk, hogy nem is voltunk olyan jól. So on this way, her question is that you realize that you were not so good. You didn't feel so good. So it just didn't feel. And I suppose, elfolytottuk. I suppose, ha szabad fölteszek neki egy kérdés, hogy az a kérdés, hogy ezekkel a falakkal, amikkel a szívünket elválasztjuk, megkíméljük magunkat egyfajta fájdalomtól, de valami módon el is szigetelődünk. De ez egy elfolytás. So the question is, there is a reason then our subconscious built walls. And with these walls we can be safe with our heart because it will be not broken. But with these walls we can't go closer to others because there are walls. Yes. That's exactly right. The subconscious mind builds the wall at a time when the bombs are falling, in a sense. Felépítette a tudattalanunk ezeket a falakat, amikor idézőjelbe téve, amikor a bombázás volt. But when the bully moves away, the bully,
someone who is mean to you when you're young. De amikor vége van ennek az időszaknak, ennek a bántásnak, ennek a bombázásnak, or when your divorce is over, amikor már elváltál és már túl vagy rajta, or when you quit that terrible job and you get a better job, amikor befejezted már azt a szörnyű munkát, amit már annyira utáltál és kaptál egy jót, your heart is still living in this bunker, basically. Sajnálatos módon a szíved még mindig ebben a bunkerben él. It made sense at one time. És ennek a védelemnek valamikor volt létjogosultsága. But now most people are living the rest of their lives with their heart in a bunker. De nagyon sok ember az élete végéig ebben a bunkerben éli az életét, legalábbis a szíve ebben a bunkerben van. And so they're living life in a very diminished way. Diminished, lessened. Ha jól értem, handicapped. Igen. Egy hátrányos helyzetben élnek, nem tudják megélni azt a sok minden jót, amit megélhetnének, hiszen ebben a bunkerben megvédi őket, de közben el is választja őket a többiektől, és azoktól a tapasztalatoktól. Kicsit próbálom körülírni, amit ő mond. Igen. Yeah. I think. So, I believe it's one of the most important things that you can do for yourself is to legtöbb, amit megtehetsz magadért, get rid of that wall. Hogyha lebontod ezeket a falakat. And all the information is in the book about how to do that. És ebben a könyvben benne van, hogy hogyan tudod ezeket megtenni, hogy tudod lebontani ezeket a falakat. Some of the interesting things that we have found is van néhány nagyon érdekes dolog, amit megtapasztaltunk. Autistic children, autistic, yeah, always have a heart wall. Autistic children. Yeah, autistic children. Az autista gyerekeknek mindig van egy nagyon komoly fal a szívük körül. And oftentimes those children will not make eye contact with anyone. És ezek az emberek, ezek az autista emberek nem tudnak szemkontaktust létesíteni gyakran. And one of the things that we have found is that when the heart wall is removed from one of these autistic children, the first thing they do is they make eye contact. És azt tapasztaltuk nagyon sok esetben, hogy amikor ezek az autista gyerekek szíve körüli falat ők maguk a mi segítségünkkel le tudták bontani, képesek lettek a szemkontaktusra. If you have depression, there is, in our experience, there is always a heart wall there. A depressziótól szenvedsz, az a tapasztalatunk, hogy ez mindig egyfajta ilyen fal van a szíved körül. And when that wall is taken down, that is often enough to completely get rid of the depression. És azt tapasztaltuk, hogy amikor ez a fal eltávolítódik, nem akarom, hogy attól is függ, hogy egy neked sikerül, vagy egy terapeutának, akkor egyszerűen megszűnik a depresszió. But it also changes your personality. És a személyiséged is erősen megváltozik. Can I have a quick question? Yes. You do it for yourself? You can heal yourself, or somebody else can heal you? You can do this for yourself, or someone else can help you. Azt kérdeztem meg, hogy ezt te magad csinálod meg, vagy pedig a terapeuta csinálja meg, és azt mondja, hogy ezt magad csinálod meg egy terapeuta segítségével. Yes. And so we will soon be offering certification in this method in Hungarian. És hamarosan ezt a eljárást, ezt olyan módon fogjuk megtanítani, elérhetővé tenni a magyarok számára, hogy erről még egy diplomát is fogunk nekik tudni adni, ami what can they use it for? These people who will get this diploma. Well, we have mire fogják tudni használni az emberek ezt a diplomát, hogyha megkapják? Around the world, we have almost 10,000 people who have been through our certification program. 10,000 ember a világon már keresztül ment ezen a képzési rendszeren, amiről ő most beszél, hogy hamarosan, rövidesen ez Magyarországon is elérhető lesz magyar nyelven. And people go through the certification program so that they can earn a living using the emotion code. És ő azt mondja, hogy ezt a módszert akár arra is használják emberek, hogy ezzel pénzt keressenek, és ezzel a módszerrel ezt
and they can use it for themselves. And they can use it for themselves. Igen, és hogy tapasztaltak lesznek ebben a módszerben, és ezt magukra is használják. Can I tell that this diploma, they can use it in Hungary when it's accepted by the government. So, if that's how it is here, yes. Igen. Tehát én azt gondolom, hogy ez fontos tudni, hogy az én ismereteim szerint ezt a diplomát Magyarországon akkor lehet majd igazán arra használni pénzkereset céljára, amikor ez akkreditálva lesz a magyarországi használatra. Én ezt nagyon fontosnak tartom, mert nem akarom sem őt, sem magunkat kitenni bármiféle támadási felületnek, és én, ha szabad még hozzátennem, hogy nyilvánvalóan, hogyha ezt valaki megtanulja, akkor ez beépül az ő kommunikációba, beépül attól, hogy ezt elvégzi, az ő szíve ki fog nyílni, és nagyon sok mindent fog kommunikálni. Én csak arról beszélek, hogy én azt javaslom, hogy senki ne hirdesse magát innentől kezdve, vagy akár elvégzi ezt a tanfolyamot, hogy ő egy emotion code terapeuta, mert ameddig ez nincs Magyarországon elfogadva, addig ezt nem lehet, nem mondhatja magáról, ő mindenféle módszert csinálhat, amiről neki van végzettsége, és abban a módszerek közé ezt is valahol beleépítheti. The information about how to do this is all included in the book itself. Minden le van írva ebben a könyvben. So anyone can learn how to use this method. Mindenki ebből a könyvből megtanulhatja, hogy hogyan kell ezt használni, hogyan kell működtetni ezt a rendszert. If everyone in Hungary starts using this method and helping their family members and loved ones, we would be absolutely thrilled. És ő azt gondolja, hogy ha ezt az emberek elolvasnák ezt a könyvet, és elkezdeni mindenki használni Magyarországon, attól ő nagyon boldog lenne, és nagyon jó lenne. Just one more sentence. Minden ilyen jellegű könyvünk elejében bele szoktuk írni, én azt gondolom, hogy ebbe is bele van írva, hogy ennek a könyvnek az elolvasása az nem pótolja a szakemberrel való konzultációt, és nem ígérünk semmi csodát, nem ígérünk, hogy innentől kezdve mindenki boldog, és elég ezt a könyvet elolvasni, mert ezzel becsapnánk az olvasókat. Jó, de most nem kell lehúzni. Én azért mondom még ezt, hogy ezt nem lehúzom, ezt annak az érdekében mondom, hogy mindenki tudja, hogy ez egy csodálatos könyv, és ezzel együtt minden eljárásnak vannak veszélyei, és minden eljárásnak, hogyha azt valaki rosszul csinálja, akkor annak lehetnek veszélyei. És ezért mindenkit arra bíztatok, hogy olyan szakemberhez forduljon, akiben megbízik, és ezt a módszert, ahogy barátunk is mondta, a családjában mindenképpen használhatja, saját magára nézve használhatja, és azzal legyen mindenki óvatos, hogy ezt ő meghirdeti magát, hogy ő emotion code specialista. Ez mindenkinek a saját felelőssége, hogy csinálja. Bradley, még szeretnék kérdezni kettő rövidet. I would like to ask, I have got two more questions. Nagyon különleges alkalom az nekünk, hogy személyesen itt van velünk. It's fantastic and very special occasion that you are here. És ezért, mint egy szakértőt szeretném megkérdezni, I would like to ask you as a specialist, hogy van bennünk egy olyan védelmi mechanizmus az agyunkban, hogy a nagyon szörnyű emlékeinket, a szégyeneinket, meghalt a szerettünk, egy fekete dobozba elrejti. Yeah. Agnes' question is that we put all the things what we are afraid or what was terrible for us, what we has very bad memories, we put in a black box. Megvéd minket a fájdalomtól és a felejtésbe helyezi. Because we don't want to suffer. We would like to forget these things. Right. És az a kérdésem, hogy van-e, amit a tudatalatti nem akar nekünk megmutatni? We've all lived. Mindennyian megéltünk már traumát. Yeah. Some people's trauma, of course, is worse than others. És természetesen vannak olyan emberek, akik súlyosabb traumákat éltek meg. Sometimes people hurt us. Néha az emberek megsértenek, megbántanak bennünket. And as much as we would like to be able to maybe forgive that person, sometimes they hurt us so deeply that we can't forgive them. És mi szeretnénk megbocsátani nekik, de sok esetben annyira mély ez a fájdalom, hogy képtelenek vagyunk erre a megbocsátásra. We find that when the trapped emotions are released about that
person or that trauma, people are able to forgive. És azt tapasztaljuk, hogy ha képesek vagyunk ezt az érzelmi csomagot elengedni, ezeket a falakat lebontani, akkor képesek vagyunk megbocsájtani a másik embernek. Sokkal könnyebben. And my own belief is that I think we can't really experience. We can't, or we can? We cannot We can. experience real peace unless we've forgiven everyone. Én nekem az a hitem, hogy ameddig nem vagyunk képesek mindenkinek megbocsájtani, addig nem tudunk boldogok lenni. And sometimes the hardest person to forgive is ourselves. És sok esetben saját magunknak a legnehezebb megbocsájtani. Because of the mistakes that we've made. Mert mi is követünk el hibákat gyakran, és a saját hibáinkat a legnehezebb megbocsájtani. One of the beautiful things about the emotion code is that it expands people's ability to love. A legszebb ebben az emotion code módszerben, hogy az emberek képessége a szeretetre az megnövekszik. And the greatest example of love that I can think of is actually from the New Testament, from the Bible. És a legnagyobb szeretet kifejeződése az Új Testamentum számomra. When Jesus was being nailed to the cross, Amikor Jézus keresztre feszítették, what he said was, he prayed for the people, for the soldiers, and he said, Father, forgive them, for they know not what they do. igen, amikor őt éppen keresztre feszítették, akkor képes volt arra, hogy az atyához azért imádkozott, hogy ezeknek az embereknek, akik őt bántották, keresztre feszítették, megölték, megalázták, bocsásson meg az Isten, hiszen nem tudják, hogy mit tesznek. And I am a follower of Jesus Christ. És én Jézus követő vagyok. And this work has come about because of prayer. Ez ha jól értem, azt jelenti, hogy az imádság. I practiced for Fontosságát about adja. 20 years. What? I had a practice. I was working with patients, seeing patients for about 20 years. 20 éven keresztül dolgoztam kliensekkel. And I had a habit, before I would work on someone, I would say a very short prayer and ask for help. És szinte minden alkalommal, amikor elkezdtem valakivel dolgozni, egy fohászt mondtam, hogy segítsen nekem az Isten. And there were times when the information I needed would just flow in to me like És nagyon sok esetben egyszerűen, ahogy elmondtam ezt a fohászt, éreztem, hogy az energia így végigment rajtam, és az információ. a download. Mint hogyha letöltöttem volna valamit. Or an avalanche of understanding. Egyszerűen egy megértés lejött. And so this method has not come from me. Ez ugyan az én nevem van írva a könyvre, de ez nem az én eljárásom. My name is on the book. Az én nevem van ezen a könyvön, But it really has come from up above. de hogy ez föntről jött le, ez a módszer, ez az eljárás. Because we all have a Father Mindenkinek van egy in apja heaven who loves all of us. A mennyekben, aki szeret bennünket. If you're not who you are now, a lot of the reason is your emotional baggage. Hogyha te még nem tudtál azzá válni, aki te legbelül vagy, annak az az oka, hogy még nem szabadultál meg ettől az érzelmi csomagtól. We start out life with Akivé válnod kellene, az volt a mondat, csak értem, nem kapcsoltam. we start out life with a clean energy field. Az életünket egy tiszta energiamezővel kezdjük. And every trapped emotion is like a little dark cloud of energy in the És ott body. vannak ezek a kis szürke labdácskák, felhőcskék a mi testünkben, a mi energiamezőnkben. As we start removing those, we feel lighter, És hogy meg tudjuk ezeket tenni, hogy kiengedjük magunkból, eleresztjük őket, könnyebbé válik a testünk. and eventually all that's left is this clear, clean energy field that is you. És megmarad ez a tiszta energia, aki igazán te vagy.
Hát ez nagyon szép befejezés. It was a beautiful end. És végtelen hálával köszönjük ennek a módszernek a kidolgozását. And we are so thankful because you brought us these methods. És, Even it's not from you, from heaven. Right. But, hiszen ez, ahogyan az előbb is nagyon szerényen mondta, az ő neve van írva a könyvre, de ez valójában ez föntről jött. És Gábornak, hogy ismét egy csodálatos dolgot segítettél eljutni Magyarországra is. Az egy jó ír, hogy néhány hónapon belül Bradleynek meg fog jelenni a második könyve is. Az is Emotion Code? Nem. What is the title of your second book? It's called The Body Code. Az pedig a testkód. Az lesz a címe. Ezt nem igen, ez lesz a pontos magyar címe, hiszen mindig igyekszünk a leginkább a magyarban megfelelő szót használni rá. Izgatottan várjuk. Igen. És nagyon szépen köszönjük, hogy ide személyesen is eljött hozzánk. Thank you so much for having me on your show. Ő is nagyon köszöni, és én még hadd mondjam el, hogy Bradley annyira kedves és annyira pozitív személyiség, hogy amikor itt beszélgettünk, és ő meghallotta, hogy kineziológiával hány ezren foglalkoznak, hogy ő neki most el kell mennie Törökországba, Isztambulban lesz egy olyan összejövetel. Egyébként Lengyelországból jött, ahol 2 alkalommal és több mint 700 ember gyűlt össze, hogy vele találkozzon, és ott gyakorlatilag 1400 könyvet kellett dedikálnia, mert úgy volt megszervezve a tanfolyam, hogy mindenki kapott egy könyvet. És azt mondja, hogy annyira jó érzései vannak Magyarországgal kapcsolatban, hogy lehet, hogy június második felében, július elején visszajön, és tart egy workshopot, egy összejövetelt, hogy találkozna szívesen olyan kineziológusokkal, akik szeretnének többet megtudni erről a módszerről. Ezt meglátjuk, ebből mi lesz. Mindenképpen a Bioenergetik honlapján erről lesz információ, és én nagyon bízom benne, hogy ha mi eljutatjuk hozzá, akkor a VNTV-n keresztül is az emberek megtudhatják, hogy milyen programok lesznek vele együtt. Szia! Thank you very much. Hát is kívánom, hogy élvezze a magyarok vendégszeretetét. I wish you to enjoy the Hungarian hospitality and have nice days in Budapest in Hungary. Thank you. We're so excited to be here. Nagyon izgatott, hogy itt lehet, és nagyon boldog, hogy itt van. Köszönöm szépen. És nagyon köszönöm én is, Ági, hogy eljöhettünk, és megmutathattunk egy nagyon különleges embert, aki azt gondolom, hogy olyan nagyon szépeket mondott, és olyan szépen beszélt erről, hogy engem meghatott, és nagyon örülök, hogy én a magam módján tudtam őt tolmácsolni a magyar nézők és hallgatók számára. Köszönjük, Gábor. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy ha végignézi ezt a műsort. Nagyon szépen köszönjük Önöknek is, kedves nézőink, a megtisztelő figyelmüket. Önök VNTV-t láttak, korábbi adásainkat a www.vntv.hu, valamint a YouTube megosztó portáján láthatják viszontlátásra.